Zelk Zoltán, hét nap. A világ végén is túl három lépéssel, de az is lehet, hogy négyjel, volt egy rét. Ezen a réten torony magas fűszálak nőttek, olyan sejmes, puha fűszálak, hogy nem csoda, ha a nap is idetért tért éjszakai nyugó óra. Itt aludtak nappal a hold és a csillagok. Itt lakott a hét lusta is. Vasárnap, hétfő, kedd, szerda, csütörtök, péntek, szombat. Itt hevertek a torony magas fűben, még csak játszadozni se akartak, a vidám csillagokkal hiába hívták őket. Ezért aztán egyik este a nap magával hívta régi barátját a szelet. Elmondta neki, milyen hét világlustája koptatja itt a füvet, ő már nem tud mit csinálni velük, talán a szél kitalál valami okosat. Előbb alszom egyet, felelte a szél, mert kilenc hegyen hatvanhat erdőn, és 99 folyón repültem ma keresztül, bizony elfáradtam egy kicsit. Ezzel aztán betakaródzott a torony magas fűbe, és elaludt. Hajnalban a szél már talpon volt, egyenest a hét usta felé tartott, s akkor átfújt az egyikre hétfőre, hogy az menten repülni kezdett. Repült, repült, meg sem tudott állni másnap hajnali, akkor aztán holtra fáradtan, visszarepült a rétre. Nosza rögtön körülfogták testvérei, és kérdezgették, hol merre járt, hol mit látott. Nem is győzték hallgatni, annyit beszélt. Hétfő. Hej, ezt se hittem volna, kedves testvéreim, mi minden látni való van a nagyvilágban. Tengerek, erdők, hegyek, városok, falvak és mennyi ember, több mint a hány fűszában ezen a réten. Hát ezt, ezt én is látni akarom, kiáltott a kedd, és azonnal nekiindult a világnak alig várták a testvérei, hogy újból hajnal legyen, és visszajöjjön. Mikor aztán visszaérkezett, ő is olyan csodálatos dolgokról mesélt, hogy most már szerda is rászánta magát az útra. Már éppen indulni akart, mikor Ked utána kiáltott. Vigyél valamit az embereknek, mert folyton így sóhajtoztak felé, Megint egy nap, és nem hozott semmit. Törte a fejét szerda, hogy mit vigyen az embereknek, de nem sokára elhatározta, hogy visz nekik egy jó kiadós esőt telerakta a batyuját kövérfelhőkkel, felhőkkel, és olyan eső szakadt másnap a földekre és a kertekre, hogy az emberek nem győztek hálálkodni, mert bizony már nagyon nagy szükség volt az esőre. Boldog is volt szerda, s hazajövet el is hencegett testvéreinek, hogy minden ember őt dicsérte. Csütörtök se hagyta magát. Ha ennyire szeretik az emberek az esőt, hát majd ő is visz nekik, de kétszer annyit, mint az öccse szerda. Na hiszen lógott is az orra, mikor másnap hajnalban visszatért. Elpanaszolta, hogy minden ember szíta őt, hogy csúf, csütörtök, már megint esik az eső. Hát akkor én napsugarat viszek, határoztál péntek, és nem is bánta meg, mert országszerte így beszéltek az emberek. De szép napsugaras idő van ma. Aztán szombat, majd vasárnap következett, és azóta is, mióta világ a világ mindig szép sorjában útra kelnek a napok. Utána pedig kipihenik magukat a torony magas, sejem puha fűben.